ismét itt, újra egy kis Fortnite-os fasság. Fosni te? Na mehetsz. Ez egy Szent Miklós katonás. Az neked Szent Miklós adom, te akkor így is alig van karakterem, mert nem játszok most Fortnite-ot. Nincs kedvem. Halljátok meg, adja a pászt. Nem pénzt költeni. És pénzköltés az nem volt benne a életben, ha akarjátok. Na mindegy, annyi a Forti. Kíváncsi vagyok a tegnapi szenvedésre, mennyi like ment, egy nagy semmi. Nehogy nem ismer, hogy sokan. Ó, Dávid, meg miért hallgatod a zenét? Dávid, miért mindig ennyi ilyen hangosan gerül kell valamit hallgatnod? Hát, megkeresüket amúgy, de mindegy. Ódi Miklós katonája vagyok. Múlt tegnap is ez ment. Mert nem csinálsz élőadást. Hát mert nem lehet, mondtam, hogy 50 feliratkozónál lehet. Vagy nem tudom. És még nem értem el oda. Miklós katonája vagyok, legszebb katona. Megyek akkor a farmra, amit apa mondott, hogy visszahozták. Egyáltalán az a farm, nem tudom, hogy az a farm, de tárnak ki van lőve, nem hallok semmit. Köszi. Neked itt kell zenélni, tajnak. Ódi Miklós, azt kéne neki, hogy Ódi Miklós. Jó, hát, egy lila sáti. Rég játszottam már. Tegnap ugye frissítettük. Aha. Amiben van megcsináltad, azt ahol nem. Jó, megnézzük. Megy ki ez a videó is YouTube-ra. Csak alig hallani, itt várjatok. Na, itt vagyunk. Na, innen van az. Szóval nem lőnek, csak... Katonája vagyok, legszebb katona. Meg lehet halni, hogyha ezt hozzáérek? Nem. Jaj! Miklós katonája vagyok. Legszebb katona. Itt a farm! Ide áll le. Vonat. Ódi Miklós katonája vagyok, legszebb katonája. Azt kívánják sokan a világon, hogy egy kis luca-luca dercenem. Tegnap így torkomba szokt engem a mentelkérmekre. Kérdem az apagát és nem olvastam, és nagyon éhes volt. Mutatkozzál csapba. Épp
Lakatos Ronaldo. Mit teszel? Kormát, kolbászt, fogát, és olyan menők akartok lenne, akkor ti is egyetek farmát. Ez az, jó! Biztos így ütögéli a billentyűt. Ez mi? Oda elhajítottam. Valaki ott megy. Nem tudom. Valaki ott ment. Kéne Matti. Dávid? Most kapom. Hol van? Dávid, mi a francot csináltál? Történt. Dávid, mi a franc csinálsz? Jó, mindegy. Annyi. Meg neki. Miért azt mutogatott, hogy... Várjatok! Hogy kell a... Jó, mindegy, ez ilyen volt. Na itt egy hajó vezetek. Ó, Ez egy cunami hajó. ki fog menni a videó YouTube-ra? Mindenki tudja. És erre az a hála a videóba, hogy én Három embertől kell megadni. Mi ez a hang? Audi Miklós Katrány vagyok, legszebb hatom. Azt akarod, hogy megint jöjjön vissza? Történt. De hogy megszakad be mindig? Azért, hogy a nézők ne unatkozzanak. Hát de ettől a szemét rajtfasz lehet kapni. Nem, bocsánat. Miklós Katrány vagyok. De még élnek led azért.
Aha, lesz. Meg lesz majd a 10 like. 10 like? Minek 10 like? Hát az még egy lófucit se tudok venni. Elapni a videókat. Jaj, vagyok, szoktatunk. Itt volt az első csatám! Itt volt az első csatám. És katonája vagyok, legszem katonája. Hódi Miklós katonája vagyok, legszebb katonája. Ki van bottul? Beleteszek vissza. Faszom, nem néztem a kart. Nem videózni fogunk. De hogy így beletelek a belsőjében, és beletettelek. Jön a vonat. Már nem mentem onnan. Most kész körbe. Megy a videó. Videózzatok már, mit videóztak? Még rakjátok is fel YouTube-ra, azt kéne. Vagyok. Nekünk is járva. Itt tudjon az. Én már olyan szarul játszok amúgy azóta. Olyan szar vagyok már, de nem lehet bekussolni. Kussoljatok már. Várjatok. Na, itt vagyok. Kivásárolom az egész izét. Jön anyuka! Hódi Miklós katonája vagyok, legszebb katonája. Első fegyverem és liros shotgun volt.
van. Kihajtottam a kukába. Már nem A game. De amúgy miért kell ordítani, hogy megsüketüljön a másik? Elvettem. Várjátok. Kássátok. Nézd a láncfőrész. Van láncfőrész a gényben, nem végre ezt kerestem. Hazajöttem, hazagultam. Ó, Miklós katonája vagyok. Ez jó, felejtetni fogod. Hát, mi történik? Megszáll az agya. Ott a robot köztük. Jaj, ez egy... Játszunk azt, hogy én vagyok a kocsimodon, és itt vagyok. De hogy nem vagyok. De tudod, amit tegnap játszottunk, ez a kor... Ó, Miklós katonája vagyok. De ami már szokjad a kamerától, majd lássad, hogy fog vezetni, igen? Majd így szokjad a kamerától. Várjál, hogy jól van közelítve. Jó, ülj be. Megdöglött a gyerek! Nem, megdöglött. Hangzi Miklós katonája vagyok. Kasírozom. Szerintem ez az egy belefért, fáradt vagyok, majd lesz kövé live. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ha tetszett, iratkozzatok fel, ciao.